Közel 60 településen egy időben gyúltak tüzek az ősi hagyományok szerint, a megtisztulás, a fény éltetése a világosság ünnepe tiszteletére. Történelmi pillanat részesei vagyunk. Az elmúlt percekben a Kárpát-medence meg annyi településén lobbant fel egyszerre Szent Iványi tűz. Az első Kárpát-medencei tűzugrás fesztivált az Országos Néptánc Szövetségekkel tették életre. A moldvai csángók táncának, a világokat összekötő zenének napjainkban is közösségeket összekötő szerepe jelent meg a körben álló táncosok mozdulataiban, majd a tűzugrásban, ahol kicsik és nagyok együtt élhették át a hagyományok jövőbe mutató jelentőségét. A strandolók is érdeklődéssel figyelik a fürdőépítési munkálatokat, és van is mit nézni. A többfunkciós nagy strandmedence elemei már jól láthatóak, a munkások folyamatosan dolgoznak. Az aljzat és az oldalfalak burkolása történik, az ugrótorony kizsalusztuk, illetve elkezdődtek ott is a betonkozmetikai utómunkálatok. A csúszdatorony építése az utolsó fázishoz érkezett. Tegnap megkezdődött a műszaki átadás, ami a jövő hét elején fejeződik be. Óriási eredmény, hogy a 26 festmény újra együtt ékesíti a kastély falait, hiszen mindez olyan komoly szakmai tartalmat biztosít az Esterházy kastély számára, mely hosszú távon meghatározhatja működését és a magyar kastélyok között elfoglalt helyét. Nagyon jó, mosolyog ide ki. A múzeumok éjszakáján a kastélyban barokkfotózás és mézes kalács díszítés is várta a látogatókat. Az este folyamán a Nádor teremben koncertet adott a Kella zenekar. A hangversenyen a szó és képszínpad közreműködött. Az 51 éve végzett osztály tagjai közül ma már sokan nem élnek. A találkozókon résztvevők az ő emléküknek szerettek volna adózni a kopjafával, majd az ötletet tovább gondolva a 110 éves iskola minden egykori tanulójára és tanárára is emlékeznek az emlékmű felállításával. Ez egy nagyon jó iskola volt. Én szeretettel emlékszem mind a mai napig a tanáraimra, de a diáktársaim is. Tehát nagyon sok mindent felidézünk abból, ami régen itt történt. Csernecki Attila faragta fába a kópiafát, melyet az egyházak képviselői is megáldottak. Köszöntőjében Vencel Csaba igazgató nagyra értékelte a kópiafa állítást, és az iskola egy új hagyomány teremtéséről is beszámolt. Iskolánkba új kezdeményezésre pedig egy emlékkönyvet, emlékiratokat hagynak itt diákjaink, amelyet a diák önkormányzat vezetőivel és az osztályfőnökkel együtt ünnepélyesen lezártunk. Miután Vencel Csaba igazgató és dr. Kis Anna egyetemi docens leleplezték a kopjafát, az emlékezők egy-egy szál rózsával tisztelegtek elhunyt osztálytársaik és tanáraik előtt.